fájdalommentes életért küzdenek, munkaerő megtartása a cél, egyre több a baleset megyénk útjain, közel 300 ezer fiatalt érint az adómentesség. Jó estét kívánok! Önök a nagykunsági híradót, a Karcag Televízió napi hírműsorát látják 2021. január 26-án 18 óra 5 perckor. A fájdalommentes életet biztosítja majd a májusi csehországi műtét az 5,5 éves kisújszállási Olá Noelnek, akinek egy ritka, gyógyíthatatlan betegsége van. Olá Noel 2015. április 1-én született, és pár hetesen egy vizsgálatból kiderült, mája nem funkcionál. A klinikán aztán újabb rossz hírt is közöltek a szülőkkel, agyhártyagyulladása volt gyermeküknek. Míg azzal kezelték, felkészítették őket a májátültetésre. Mivel mindketten alkalmasak voltak rá, vállalták a németországi műtétet, ami végül elmaradt, mert a vérvétel eredménye nagyon jó lett. Mivel Noel nem lett jobban, újabb vizsgálatok következtek, és kiderült, gyógyíthatatlan betegsége van. A Niemann-Pick szindróma C-típusa. Ez genetikai eredetű betegség, hazánkban még egy kislánynak van mindössze. Niemann-Pick C-szindrómája van, ez egy genetikai betegség, és végül is ez okozta a máj problémákat. Csak szerencsére elkezdett javulni, és így nem volt szükség a májátültetésre. Hát ez főként idegrendszeri problémákat okoz, és nagyon sok mindenre kihat, szemre is például szembénulást okozhat, emiatt nagyon sokat néz fölfele, de most per pillanat az javult neki. Hát a V-tagjai nagyon feszülnek, emiatt egy gyűjtést szerveztünk Csehországban egy ulzibat műtétre, ahol hát végül is a letapadt izomrostokat fölvágják, és így a fájdalma is enyhülne. Szembénulást okozhat ez a Niemann-Pick C-szindróma. Most az alapgyógyszerét emelni kellett, és ezáltal a szemmozgásra egy minimálisan jobb lett. De még így is nagyon sokat néz fölfele. Így, míg 2 évesen motorozott, labdázott, ma már lábra sem tud állni, és folyamatosan görcsben van a keze és a lába. Az érintés is fájdalommal jár számára. Mozgatni kell, és minden egyes érintésnél a teste úgy reagál, hogy egy görcsbe befeszül. Ezt úgy kell gondolni, hogy a kézfejeit behúzza, ökölbe szorítja a kezét, lespiccelés, és teljes testében befeszül. És ez fájdalmas. Az elmúlt években sokat volt kórházban, most is onnan jött haza. Új epilepsziás gyógyszert állítottak be Noelnél, ami úgy tűnik jó lesz, hiszen most nyugodtabb. Most valami korai fejlesztés kap, ott ugye fejlesztik, próbálgatják. Minden nap itthon én is fejlesztem, de azért egy, aki hozzáért, csak jobban bírna vele foglalkozni. A szülők számára borzasztó látni, hogy fájdalmai vannak fiúknak. Ezt az izomsorvadása okozza, mivel az agya nem irányítja az izmokat, görcsben vannak a végtagjai. A gerinc melletti izmai sem működnek, ezért nem tud felülni, önállóan megfordulni sem. Már az öltöztetés is fájdalmat okoz neki, és csak gyomorszondán keresztül tudják táplálni. Ezt is hamarosan kicserélik, így újabb műtét vár a kisfiúra, akinek szülei keresik az új gyógy lehetőségeket, hogy Noel fájdalommentesen élhessen. Nagyon sok helyre ortopéd orvoshoz is, mert csípő problémák is vannak, mind a két csípője kint van. Hát ugye most az epilepsziás tünetek, ami most szerencsére 4 napja tünetmentes, rohammentes. Bízunk benne, hogy így is marad. Így találtak rá az ulzibat műtétre, amit Csehországban dr. Alexander Nazarkin ortopéd szakorvos végez. Május 28-a és 30-ra kaptak időpontot, ahol az izomletapadást, az izmok feszességét szüntetné meg egy orvos úgy, hogy eltávolítja a káros, letapadt rostot, ami akadályozza a mozgást. Ez tavaly kezdődött nálunk, hogy volt egy magyarországi család, aki volt már ezen a beavatkozáson a kisfiúka,
neki nem ez a betegsége, de a tünetek nagyon hasonlóak, ezek a feszességek, ezek az izomgörcsök, és ők sikerült nekik kijutni Csehországba, és ezt a műtétet elvégeztetni a kisfiún, és nagyon-nagyon nagy javulás volt a kisfiún, elengedte, a kisfiú teljesen lelazult, a kezeit ki tudta nyújtani, az ujjait, cipőt lehetett ráadni. Ezek nálunk, ezek nagy dolgok, és ezeket mi is szeretnénk Noelnél elérni. És innen kezdődött az egész, hogy kutakodtunk, hogy akkor mi is az a beavatkozás, és tavaly elkezdtük a konzultációkat, hogy lehetne ide kikerülni, bekerülni, és az orvosok, akik csinálják ezt a beavatkozást, tartanak konzultációkat egyes országban, és Magyarországra is szoktak jönni, és első körön ide szerettünk volna bekerülni hozzájuk, hogy tudjunk velük beszélni, de sajnos ezt a vírus keresztül húzta, de e-mailen sikerült elérni őket, és két ünnep között kaptunk egy olyan e-mailt, hogy Noelt megnézték, és akár mehetne is ez a beavatkozás, és küldtek időpontokat, és mi a május 28-a időpontot választottuk, volt márciusi, áprilisi, május, június és július 5 időpontot kaptunk, próbáltuk belőni a közepét, hogyha véletlen a márciusit nagyon hamar, vagy korainak tartottuk, ezáltal még a vírus még azt szerintem oda nagyon beleszólna, itt a májusban bízunk, hogy ott már nagyon nem fog minket akadályozni ez az állapot, de ha véletlen a májusi nem sikerülne, akkor még talán a június-július időpontra még be tudunk férni, és hát végül is most a május 28-tól 30-ig lennénk odakint, hogyha sikerül. A másfél milliós műtétre nincs TB támogatás, így az édesanyja közösségi oldalán kért újabb segítséget, hiszen többször sikerült már itt összefogni Noelért. Erre a tünetre a megoldás, ez az, amit most, amire egy kis gyűjtést próbáltunk szervezni. Ezt egy doktor végzi Csehországban, egy ortopéd szakorvos. Ez egy Nazarkin nevezetű beavatkozás, ami azt akarja, hogy egy nagyon vékony kis szikével fölvágják azokat az izomrostokat, amik ezt a feszülést fájdalommal átalakítják, ezáltal az egész teste fel kell, hogy lazuljon. És sajnos ezt csak két orvos végzi, az egyik Miládomban, a másik Csehországban, és ugye a csehországi az elérhetőbb nekünk, és ezt szeretnénk most nála alkalmazni, hogy hát, ha ez segítene a minden napjaiban. 19 nap alatt hihetetlen, példamutató összefogással már több mint 1,6 millió forint gyűlt össze, így megvan a műtét ára. A többi pénzt pedig majd a rehabilitációra fordíthatják a szülők, akik remélik, hogy a műtét után találnak olyan speciális gyógytornászt is, aki otthon segít majd nekik Noel átmozgatásában. A kapott támogatásból erre is jut majd pénz, és így Noel számára biztosított lesz a fájdalommentes élet. Bár egyelőre még korlátozva működnek a szállodák, egyre többen foglalnak már most nyárra szállást abban bízva, hogy addigra elmúlik a járvány. A Nimród Biohotel és szállodában most is van vendég, igaz, csak üzleti célból fogadhatnak. A szállodánk működik, természetesen az éppen aktuális járványügyi helyzetet figyelembe véve, és hát a korlátozások, vagy az arra irányuló intézkedéseket betartva működünk. Bizonyos keretek között, ugye üzleti céllal fogadhatunk vendégeket, van is üzleti céllal érkező vendégünk, akik természetesen ugyanazokat a szolgáltatásokat tudják igénybe venni ilyenkor is, mint a járványügyi helyzet előtt. Bár egyelőre még korlátozva működnek a szállodák, egyre többen foglalnak már most nyárra szállást abban bízva, hogy addigra elmúlik a járvány. Készülni. Nyilván egy nyitást megelőzően pár napba beletelik, amíg a konyha is felkészül, arra, hogy megint ugyanazt a kínálatot tudjuk kihelyezni a vendégek elé, de mi nagyon várjuk az újranyitást. A hotelek forgalma a koronavírus miatt mintegy 80%-kal csökkent, most ugyanis csak üzleti célú vendégeket fogadhatnak. Őket is csak szigorú szabályok betartásával. A vendéglátás természete az, hogy vendégeket fogadhatunk, ugye ezekhez az óvintézkedésekhez, tehát ilyen szigorúsággal nem hiszem, hogy hozzá volt szokva a vendéglátóipar, természetesen alkalmazkodunk, de az az igazi, amikor embereket várhatunk, rájuk mosolyoghatunk, kiszolgálhatjuk őket.
Mindenhol kötelező a maszk használat és a kézfertőtlenítés, a szobákat pedig ózongenerátorral teszik vírusmentessé. A szobákat fertőtlenítjük, ózongenerátort használunk, ahogy egy vendég távozik a szobából, rögtön fertőtlenítés következik, tehát addig kolléga sem mehet be szobát takarítani, ugye nem csak a vendégekre, hanem a kollégákra is vigyázunk. Sajnos egyre több a súlyos baleset megyénk útjain. Télen a közlekedési balesetek jellemző oka, hogy a gépjárművezetők nem az időjárási, látási és útviszonyoknak megfelelően vezetik járműveiket. Ezek a felvételek Szolnoknál és Abony között készültek. Egy román teherautó közlekedett Budapest irányából Szolnok felé az M4-es autóút 90-es kilométerénél, amikor eddig tisztázatlan okból négy személygépkocsinak ütközött, majd azokat egy kamionnak tolta. Az egyik gépkocsit vezető férfi olyan súlyosan megsérült, hogy a helyszínen meghalt. Ezeket a képsorokat már a 32-es főúton készítettük. Itt ketten meghaltak egy balesetben pénteken Jásztelek és Jászberény között. A 32-es főutat a helyszínelés idejére teljesen lezárták. A jelenleg rendelkezésre álló adatok szerint egy Jásztelek irányából Jászberény felé közlekedő személygépkocsi vezetője eddig tisztázatlan körülmények között áttért a szemközti forgalmi sávba, és ott félfrontálisan összeütközött egy gépjárművel. A részes gépkocsiba egy Jászberény felől érkező jármű beleütközött. A baleset következtében a Jászberény irányába tartó személygépkocsi sofőrje és utasa a helyszínen életét vesztette. Az ütközés erejétől egy harmadik gépkocsi is megsérült, közölték. Az esethez a jászberényi hivatásos tűzoltókat riasztották, akik az érintett gépkocsikat áramtalanították, illetve az egyikbe szorult két embert feszítővágó berendezés segítségével szabadították ki. Rajtuk azonban már nem lehetett segíteni, ők a helyszínen életüket vesztették. A balesetnek egyébként összesen 6 érintettje volt, a két elhunyt személyen túl egy embert szállítottak kórházba a mentők, a másik 3 embernek nem esett baja. A rendőrség kéri a Karcag Televízió nézőit is, hogy a gyalogosoknak a járdán, ahol nincs járda a leállósávon, az útpatkán vagy a kerékpárúton, ha egyik sincs, vagy gyalogos közlekedésre alkalmatlan, akkor az úttesten kell közlekedni. Lakott területen belül lehetőleg a menetirány szerinti bal oldalán, lakott területen kívül mindig a bal oldalon a járműforgalommal szemben kell haladni. Esős, latyakos vagy havas időben, amikor a járda mellett hó akadályok vannak, nehéz az úttesten átkelni. A gyalogos ilyenkor jellemzően arra figyel, hogy ne lépjen a tócsába. Az autósoknak számítani kell arra, hogy a járda szélén leszegett fejjel álló gyalogos a következő pillanatban az úttestre, a jármű elé kerülhet. Lakott területen kívül és belül egyaránt vigyázzunk az úttest mellett haladó gyalogosokra, kiemelten a kijelölt gyalogos átkelőhelyek, iskolák, buszmegállók környékén. A gyalogosok is sok mindent tehetnek saját biztonságuk érdekében, ha világos vagy fényvisszaverő anyagokkal felszerelt ruházattal és járművel közlekednek, észlelésüket és láthatóságukat a sokszorosára növelhetik. A munkaügyi statisztikák szerint 288 ezer fiatalt érintene a legújabb kormányzati terv, a 25 évesnél fiatalabb munkavállalókat majdan megillető személyi jövedelemadó mentesség. A statisztika szerint nagyjából 30 ezeren dolgoznak a 15 és 19 éves korosztályban, és 258 ezer 20-24 év közötti alkalmazottat tartanak nyilván. A kereseti adatok szerint a 25 évnél fiatalabbak bruttó átlag fizetése 300 ezer forint körül alakul, amiből kiszámítható, hogy a tervbevett SZIA mentesség átlagosan havi 45 ezer forintot jelenthetne az érintetteknek, ennyi maradna a zsebükben. Ugyanezen számokból kalkulálható ki az, hogy az államnak évente 155 milliárd forintos kiadást jelentene az intézkedés. Az utóbbi összeg elkölthető pénzként jelenne meg a gazdaságban, vagyis a kormányzati intézkedés növelheti a fogyasztást. Az SZIA mentesség tisztíthatná a foglalkoztatást, a fiatalokat kevésbé alkalmaznák feketén. Az is elképzelhető, hogy az adómentesség miatt többen döntenének úgy, hogy hamarabb állnak munkába, ahogy a diák szövetkezetek helyzete is megváltozna.
A szövetkezetekben dolgozó diákok bére már most is mentesül a járulékfizetés és a munkáltatói közterhek alól. Ha a személyi jövedelemadót sem kellene megfizetni, akkor semmilyen közteher nem jönne szóba ennél az alkalmazási módszernél. A miniszterelnök egy hete jelentette be. 2022. január 1-től azok a fiatalok, akik még nem töltötték be a 25. életévüket, személyi jövedelemadómentességet kapnak. Orbán Viktor akkor úgy vélekedett, a gazdasági kilábaláshoz a nyugdíjasok, a családok és a vállalkozások mellett a fiataloknak is anyagi segítséget kell adni. Kedves nézőink, napi hírműsorunkat, a nagykunsági híradót látták. Riportjainkat újra megnézhetik internetes felületünkön, a www.karcaktv.hu weblapon. Ne feledjék, vigyázzunk egymásra és viseljünk maszkot. Viszontlátásra!